Székelyföldön 3-szor több öngyilkosság történik, mint az országos átlag. A kisebbségi stressz extra terhet jelenthet, de lássuk be, nem magyarázható minden ezzel. Mégis fontos a kontextuális megközelítés ebben a témában. Mennyire jellemző az önpusztító mentalitás Székelyföldön? Milyen mintákat követünk? De most mit fújjuk fel a dolgot, nem? Ne teregessük a szennyest, hisz a székely a jéghátán is megél. És amúgy is, katona dolog. Hallgatlak sorozatunkban szakértőinkkel végigveszünk pár térségekre jellemző kulturális mintát, berögződést, ami növelheti a stresszt, a rossz közérzetet, rombolhatja a mentális egészségünket. Tartsatok velünk! A stresszel való megküzdés. Itt születtem Székelyföldön, kedvesem. Nevelkedtem Pityókán és Hentesen. Mi vagyunk a híres neves székelyek. Nyugtatóból reggel este egy felet. Egy székelyföldi kutatás eredményei azt mutatják, hogy minden 18. ember alkoholista. Nem vagyunk könnyű helyzetben, hiszen nincsenek megfelelő generációs mintáink arra vonatkozóan, hogy tudjuk hatékonyan levezetni a minket érő stresszt, vagy adaptívan megküzdeni a minket érő nehézségekkel. Ahelyett, hogy az érzéseinket továbbra is a szőnyeg alá söpörnénk, azaz elfojtanánk, és figyelmünket alkohollal, droggal, evéssel, tévével, internettel vagy munkával próbálnánk elterelni, választhatnánk hatékonyabb és egészségesebb alternatívákat, mint a terápia, segítő beszélgetés, mozgás, stresszkezelés és relaxáció nyújtotta lehetőségek, vagy talán a legfontosabb, az igazi emberi kapcsolódás, nyílt, őszinte kommunikáció. Mit szólnak? Az adatok azt mutatják, hogy falun jóval többen választják az önpusztítás végletes formáit, mint városon. Falun ugyan erősebbek a közösségi kötelékek, mégis egy falusi ember jobban ki van téve a környezet reakciójának, társadalmi normák, szabályok teljesítésének. A szégyentől való félelem miatt erős a szorongás, hogy vajon mit szólnak, vagy hogy mit rakunk ki az ablakba. Talán ezért fontosabb, hogy kívül legyen megpucolva az ablak, mint belül. Hogy ne vegyen a szájára a falu, nehogy a szomszédok megtudják. A szégyen sokszor a döntéseink mozgatórugója, gyakran emiatt nem merünk kilépni egy számunkra toxikus környezetből. Van, hogy a szégyen a legválságosabb pillanatban is felülírja a szakmai segítségkérés lehetőségét, ami sokszor életmentő lenne. Így az ítélkező magatartás helyett fontos, hogy empátiával viszonyuljunk közösségünk tagjaihoz. A jót nem kell dicsérni, megdicséri önmagát. Az önpusztító magatartás leggyakoribb oka között találjuk az alacsony önértékelésből fakadó negatív énképet. Egyik ősi össztársadalmi játéktárjainkon, hogy megakadályozzák az emberek a többi embert abban, hogy elbízzák magukat. Az, hogy ne bízza magát el valaki, azt jelenti, hogy lehetőleg érezze magát kevesebbnek másoknál. Mert ha valaki elbízza magát, előfordulhat, hogy önbizalma lesz neki, tudni fogja, mennyit ér, ami teljesen tarthatatlan dolog, kilógna a sorból, és sokba kerülne az mindenkinek. Az ember maradjon veszteg, üljön le a fenekére, és örüljön, hogy... Nem igazán vannak mintáink arra vonatkozólag sem, hogy nyíltan kifejezzük egymásnak érzelmeinket. Fontos lenne gyakrabban mondani, érzékeltetni egymás felé szeretetünket, és ne csak akkor szóljunk, ha az változik. Önmagunk és mások iránti együttérzés karöltve létezik. Szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Hogyha önmagaddal szigorú vagy, könyörtelen, mint amilyen az Isten képe is hazai tájakon, hogyan tudnál könyörületes, elfogadó és megbocsátó lenni mások fele is? Az erős férfi archetípusa. A férfiak hajlamosabbak a reményvesztettség legfelsőbb fokának elérésére. Ők az öngyilkos áldozatok 77%-át teszik ki. Ez feltétlenül összefügg azzal a székely férfi képpel, miszerint a férfinak, keménynek, erősnek kell mutatkoznia, mindent meg kell oldania egyedül. Segítséget kérni gyengeség. Ne sírj, engedj el. Ne vedd fel a síróbabát, mert elkapatod. Úgy ütsz, mint egy lány. Katona dolog. Nem is fáj. Kérdem én, ezt honnan tudjuk, hogy nem fáj? Ilyen reakciókkal azt tudatosul már kiskorban a fiúkban, hogy a sírás, a negatív érzések nem vállalhatóak. El kell őket rejteni, sokszor még magunk elől is. Ezért még mindig nem lehet elég sokszor elismételni, hogy a nehézségek felvállalása, a hitelesség az igazi erő. Nem az érzések, nehézségek tagadása, hárítása, a frusztrációk másokon való levezetése, vagy alkoholba folytása.
Együtt abba hiszünk, hogy lelki, mentális egyensúlyra, erőre nem csak a pályán, de azon kívül is szükség van. Kérjünk bátran segítséget! A diszfunkcionális kapcsolatok. A családi párkapcsolati élettel kapcsolatos transzgenerációs mintáik sem nevezhetőek túl hatékonynak. Ennek nem egy magyarázata van, hanem több olyan múltbeli kollektív traumához köthető, mint az elmúlt évszázad háborúi, veszteségei, katonai fogságok. Ezek a traumák generációról generációra adottak tovább, és így a mai napi kihatással vannak nem csak a társadalmi, hanem az egyéni, családi és párkapcsolati életre is. Melyek ezek a működések? Például az igazi kapcsolódás hiánya, egymás testi-lelki érzelmi bántalmazása, passzív vagy agresszív kommunikáció. Jó hír viszont, hogy ezeken az úgynevezett diszfunkcionális működéseinken lehet változtatni, ahhoz viszont, hogy változtatni tudjunk, meg kell ismernünk családunk történetét, és fel kell dolgoznunk ezeket az öröklődő traumákat, rossz mintázatokat, hogy ne nehezítsék tovább kapcsolatainkat, és a gyerekeinkét sem. A ködösítés. Metaforikusan a köd megjeleníti a vidék pszichés állapotát. Ahogy a ködben korlátozottak a látási viszonyok, nehéz a tájékozódás és beszűkül a perspektíva, úgy problémahelyzetben jellemzően nehezen találjuk a megfelelő megküzdési stratégiákat, megoldási lehetőségeket, a kiutat. Nem segíti a tisztánlátást, a jellemző elhallgatás, tabusítás, elbagatelizálás sem. Ha látjuk, hogy valaki környezetünkben pszichés problémákkal küzd, vagy krízisben van, nagyon fontos, hogy ne ítélkezzünk, próbáljuk érző figyelemmel beszélgetésre bírni, támogatni abban, hogy szakmai segítséget kérjen. Ha úgy érzed, hogy egyedül már nehezen megy, és szükséged lenne valakire, aki elkísér egy darabig az utadon, akkor kérj segítséget a Hallgatlak lelkisegély vonalán, vagy egyéb elérhetőségeinken.